kicsit a helyzetszenzés egy felett meg a fölött. Hajrának! Juni! Gyászszület! Előfőjtjük, aztán bábulja. Halt meg. Nem szabott a valóban végig. Hogy mit kaptol? És két kapuba meg letalált, láttad? De jól adnak. Adi, lőre! Hány percet kellett várni az első helyzetet? Csak már négy, sok. Na, lőd! Még jó? Állsz meg! Írjad, ne káromkodj! Adok mi a izé ma! Ha nédom! Böccá a kurva élet! Nem vagyok. Ahogy sok volt, hogy meg tudtam adni a böccét. Sikerült hozzad el! Úgy ideig, hogy visszajön a kapufára, hanem befelé fog. Ha így jut szemben, mi? Kapja azért, hogy ott Sok. nem ám három, nem tudják, hogy elvintél a labdát. Ez az! Mi van benne? Labdabevető gólt fejeltek. Hárman rámentek ide, az hárman rámentek egy hárman. Ki adta? Dáci, adta? Hárman Már lőd már! Jaj, de jól van! Az ott védett el, Tój, de jó labda volt. Olyándi! Labda. Ez az! Bravo! Hajrá, Könnyű! Ez az! Köszönjük, Könnyű! Milyen jó mentés, a pont középre nekünk zicserve. Legjobb beadás volt eddig egész meccsen. Hol láttam? A gumisnál, a tejlő felé. Marsónál? A Marsón. Figyeld, megint a... Szép. Ezenségük, bassz meg! Lekátod aki! Nagyon meg, nagyon meg. Bravo! A Fradiba, a holland négy. Most hatalmas, milyen mázos volt teljesen volna, most nekünk volt már. Menjek a Pislikára! Vihetés. Hajrá, Könnyű! Indul a busz! Hétfőn elolvastam. Ój, nézd a finyirót, láttad? Adjátok hátra! Hajrá, Gac! Hajrá, Gac! Jó, van, gyerekek. 10 gúszok.
legjobbakat. Sziasztok, viszlát! Sziasztok, viszlát!